Everybody is doing DXN. Is that okay? Mindenki foglalkozik a DXN-nel, igaz? Now, during the course of this program, Ennek a programnak a keretében it is not a simple lecture by me. nem csak egyszerűen előadásokat fogtok tőlem hallani, It should be an interaction between both of us. hanem kell, hogy legyen közöttünk úgymond interakció. Are you ready to interact with me? Kész vagy arra, hogy időnként válaszoljál nekem? Legyen közöttünk kommunikáció, interakció? Yes. Igen. Throughout the meeting, Végig a találkozón you should say only two words. 2 dolgot kell csak mondjál. One is yes, another is no. Az egyik az igen, a másik a nem. You don't have to say anything else. Más nem nagyon kell mondanom. Second thing, A második dolog. during the course of the program, A program folyamatában whatever doubts that you get in your mind, bármilyen kételj van a fejedben, you should ask me immediately. rögtön kérdezzél meg. There is no separate question answer session in my programs. Ez nem? There is no question answer session. Tehát nincs a programomban kérdez-felelek szakasz, We want to clear your doubts immediately. hanem rögtön szeretném a kételjeidet eloszlatni. Is it okay for you? Rendben? Good. Very nice. Because we will not be wasting time. Mert nem akarok időt fecsérelni, Time is important for a businessman. ugyanis egy vállalkozónak, egy üzletembernek az idő nagyon fontos. Time is money. Az idő pénz. Is it right? Igaz? Right. We go. Now, let us go into this session. Akkor menjünk is bele a témába. Since you are all DXN members, Miután mindannyian DXN tagok vagytok, I want to know from you szeretném tudni, what you are doing in DXN. hogy mit csinálsz a DXN-ben. What you are doing? Mit csinálsz? You are healing Healing. and making money. No, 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 no. They simply say healing. Mhm. Okay. What else? Keep Mi más? Selling, selling. give advice. Promotion. Tehát tanácsot adok, hirdetem a termékeket. Why do you do all these things? Miért csinálod mindezt? De miért csinálod mindezeket? To make money, to have profit. Please stand. Légy szíves, állj fel. And that is the session today. Ez az első fejezetünk ma. They're called the business process. Ezt úgy hívják, hogy üzleti folyamat. When you want to make money in business, Hogyha pénzt akarsz keresni egy üzletből, you need to undergo a business process. akkor egy üzleti folyamatot kell. What is this business process? We will understand now. Hogy mit jelent ez az üzleti folyamat, ezt most meg fogjuk érteni. So when you say that what you are doing in DXN, Amikor azt mondod, hogy mit csinál, amikor megkérdezik, hogy mit csinálsz a DXN-ben, somebody says I am healing, giving the products. és valaki azt mondja, hogy én gyógyítok, meg odaadom a termékeket, I am giving advice to someone. tanácsot adok másoknak, All these are simple activities. ezek csak egyszerű aktivitások. But those things will not give you money. De ezek az aktivitások nem fognak neked önmagukban pénzt hozni. What gives you money Mi az, ami neked pénzt hoz? is business. Az az üzlet. So you must have in your mind Tehát a fejedben benne kell, hogy legyen, very strongly here, nagyon erősen ittben, I am not a networker. I am not a én networker. nem vagyok hálózatépítő, I am a businessman. hanem én üzletember vagyok. Because networking is only an activity. Mert a hálózatépítés Like any other business, az csak egy aktivitás. MLM also is a business. Mint hogy bármelyik másik üzlet, So if you must have in your mind, az MLM is egy üzlet, és ez benne kell, hogy legyen a fejedben. I am a businessman. Én üzletember vagyok. Because if you are a businessman, Mert ha üzletember vagy üzletasszony vagy, you will concentrate on your business. akkor te az üzletedre koncentrálsz. Now, what is the business important anchor of the business? És mi az igazi és fontos, hogy mondjam, Anchor means strong. mi az, ami egy üzletet igazából lehorgonyoz? Mi az igazi alapja egy üzletnek? This is the anchor of the business. So Yes. you can see this. Ez az üzletnek az alapja. One is called the fund flow.
Az egyik az a pénz áramlás, and second is called the fund growth. a másik pedig a pénz növekedés. And this is the lifeline of any business. És az élet útja, vagy a mentő kötele, az életvonala egy üzletnek. If the fund is not flowing, Hogyha nincs bevétel, and if the fund is not growing, nem folyik be bevétel, és nem növekszik ez a bevétel, people will not be in this business for a long time. akkor nem lesznek hosszú ideig, nem leszel te se hosszú ideig ebben az üzletben. So if you are in network business, Tehát, hogyha a network üzletben vagy, if you are in MLM business, hogyha az MLM üzletben vagy, you need to have, akkor ez meg kell, hogy legyen, a fund flow meg kell, hogy legyen a pénz and áramlás a fund growth. és a pénz növekedés. Supposing you are getting today Mondjuk, hogy ma itt vagy, 1,000 euro. és azt mondjuk 1000 eurót. This 1,000 euro should go to 2,000 euro. Ez az 1000 euró, amit most keresel, annak 2000 euróra kell növekednie. Are we right? Igaz? 1,000 should not go to 200. Az 1000-ből nem 200-nak kell lennie jövő hónapban. Then you are out of business. Mert akkor kiestél az üzletből. Kipottyansz egy So if you want to be in business, Hogyha benne akarsz maradni az üzletben, this is to be understood very, very strongly. ezt nagyon fontos megérteni, Fund flow and fund growth. a pénz áramlást és a pénz növekedés, vagy a bevétel áramlás és a bevétel növekedés. Now when we talk about fund flow and fund growth, És amikor erről beszélünk, a pénz növekedésről és beáramlásról, there are two important things you need to understand in the business. akkor két fontos dolgot meg kell értenünk az üzlettel kapcsolatban. Your fund will come from the core product of the company. A fő pénzforrás az a cégnek az úgynevezett törzs terméke lesz, vagy a mag terméke, tehát a legfontosabb terméke. Every company has got a core product. Minden cégnek van egy kulcs terméke, vagy törzs terméke, A company is identified by the core product. és ez a termék, ez az, ami alapján az adott céget azonosítják. But the company will also have other products De a cégnek lesznek természetesen más termékei, to increase the income of the company, ahhoz, hogy növeljék a bevételét a and cégnek. they are called ancillary products. És ezeket úgy hívjuk, hogy másodlagos termékek, vagy kapcsolódó termékek. So therefore, Kapcsolódó termékek. when you want to get a fund, Hogyha azt akarod, hogy megfelelő pénz legyen az üzletedben, the core fund akkor a kulcs pénzáramlás, vagy a törzs pénz, will come from the core product of the company. az a törzs termékből fog származni. And your ancillary fund És az egyéb, vagy kapcsolódó jövedelmek will come from the ancillary product of pedig the a company. kapcsolódó termékekből fognak jönni. Now we will go a little advanced. Most egy kicsit tovább fejlesztjük ezt. Your first income of when you are business, Amikor az első jövedelem, amit generálni tudsz, amikor ebben az üzletben vagy, that is called you will get from the core fund. ezt úgy hívjuk, hogy a törzs bevétel. And your second result És a másodlagos eredmény, will come from the ancillary fund. az pedig a kapcsolódó pénzforrás. As far as DXN company is concerned, A DXN tekintetében the first result, az első eredmény, that is your first earning from the company, ez az, amiből először te keresni tudsz pénzt a cégben, will come from the core product of DXN. az a DXN törzs termékeiből fog származni. And that core product is RG and GL. És a törzs termék az az RG és a GL. Therefore, Éppen ezért your concentration should be on the core product. a te koncentrációd az a törzs terméken kell, hogy legyen. Your second result, A második eredmény, your increased income, a Your te higher income. megnövekedett jövedelmed, vagy a magasabb jövedelmed, it will come from the ancillary products. azok a kiegészítő termékekből jönnek. Have you understood this concept of fund generation? Megértetted ezt a koncepcióját a bevétel generálásnak, a bevétel szerkezetnek? Okay, fine. If it is so, now we are going to the strategy. Hogyha ez így van, akkor tovább léphetünk a stratégiára. To start getting income immediately from the company's business, Hogy azonnal pénzhez jussál a cégnek az üzleti lehetőségét. this is the strategy. Ez a stratégia. Concentrate promotion on the core product. Koncentrálj a promóciódban a törzs termékre. What is the core product of the company? Mi a cég törzs terméke? Exactly.
Second, this will establish the company strongly in the market. Ez nagyon erősen megalapozza a céget a piacon. This is what every company will do whenever they go expansion of business. Minden cég ezt fogja tenni, amikor az üzletét fejleszti. And they will establish their core product. Ezzel megalapozzák a törzs termékét. And you as a businessman of DXN, És te, mint a DXN vállalkozója, you must establish the core product of the company. meg kell alapozd a törzs termékét a cégnek. a And piacon. that is RG and GL. És ez az RG és a GL. It is a very powerful product. Nagyon erőteljes termékek. If you promote it very strongly, Hogyha erősen promotálod, it will establish very strongly for you. akkor ez nagyon erősen megalapozza az üzletet. And you will keep on be getting continuous flow of money in your pocket. És folyamatos pénzáramlást generál a zsebedbe. That is how the company has grown throughout the world. És így növekedett a cég az egész világon. And that is how every company grows throughout the world. És így növekszik minden egyes cég a világon. And second, this is what is important to know, your fund starts flowing for you. És ezzel a bevételeid elkezdenek folyni felé. But I also told you, De azt is mondtam neked, your fund flow is not just sufficient. Is not sufficient. What? Means, I said that you are getting 1,000 euro. For a long time, you will have to grow it. tehát hogyha egy idő után, most 1000 eurót keresel mondjuk, annak egy idő után növekednie kell. And the growth will come from the ancillary products. És ez a növekedés, ez a plusz növekedés termékek szempontjából a kiegészítő termékekből fog jönni. So when you go to your markets, Hogyha kilépsz a piacra, you must choose two strong products. két erős terméket kell promotálni. Minimum two strong ancillary products. Minimum 2 erős, de kiegészítő termékek. And that should be based on the market potential. És ezt kell a piaci potenciálra alapozni. What the market will absorb. Mi az, amit felvesz a piac? What the customers are using more. Mi az, amit a te vásárlóid gyakrabban használnak, de a That- termékskálban is megtalálható. That is where you get the potential of the product. És itt találod meg majd a termék potenciáját. And you promote your product in that big market, És te promotálod a te termékedet ebben a nagy piacban, your fund will start growing. és ennek hatására a bevételeid növekedni fognak. And you must give strong promotion for that. És ennek erős promóciót kell adni. And your fund will start growing. És a bevételeid növekedni fognak. You have any doubts up to this? Van-e bármi kételyed ezzel kapcsolatban? Let me ask you one question. This market here is strongly approached by the coffee. Where do you place the coffee? No, It is but- a core product or an ancillary product? It is an ancillary product. Tehát feltettem azt a kérdést, amit ott közben én is kaptam, hogy a kávé, ugye az milyen termék, a kávé az egy kiegészítő termék. Coffee is an ancillary product. Az egy kiegészítő termék. Why? Because coffee has got lot of competition in the market. Miért? Mert a kávéval nagyon-nagyon sok cég szerepel a piacon. So there are so many people will attack you in the market. Tehát nagyon sok mindenkivel kell versenyezni. But for a core product, Ganoderma, De a Ganoderma, there is no competition. mint törzs termék, abban nincs versenytárs. And therefore, you are a monopoly product. Tehát így egy monopólium van a kezedben. In a monopoly product market, És egy monopólium piacon you will be the king. te vagy a dolog. Do you want to be a king or you want to be a soldier? Te akarsz lenni egy piacnak a kapitánya, vagy te akarsz lenni csak az egyik katona? Ez a kérdés. That is why core product is Ganoderma. És éppen ezért a kulcs termékünk az a Ganoderma. But coffee will give you a huge growth in fund. De a kávé természetesen egy nagy növekményt ad a bevételeidbe. And it's a good icebreaker product. Also. It's a good tease product. First taste product. What he is telling is that when you want to make an entry into the customer's mind, És a másik az, hogy a kávé abban segít, hogy ha te egy belépést akarsz tenni az ügyfélnek az agyába egyáltalán, tehát hogy létezik a te vállalkozásod. this is the trump card for you. This is it? Trump card. Trump card. Ezzel a kezedben van az ász. But De, if you enter into the kind of a mind of a customer, hogyha ezzel belépsz a vevőnek az agyába, you must strongly put the core product into his mind. akkor utána nagyon erősen be kell tenned a fejébe a
törzstermékek. Those strategies we will discuss today. És ezeket a stratégiákat meg fogjuk ma beszélni. Now try to understand Nos, the business process. tehát próbál megérteni az üzleti folyamatot. In any business, Bármilyen üzletre you need to understand this process. meg kell értened ezt a folyamatot. There are many roadblocks that you will get when you do business. Nagyon sok akadályjal fogsz találkozni, amikor üzletet kezdesz építeni. You should try to eliminate them. Ezeket el kell, hogy töröld. You should be aware of what you are performing. Ébernek kell arra lenned, hogy mit teljesítesz. The meaning of this is Ennek a jelentése how many team people are with you, az azt jelenti, hogy hány kulcs ember van veled. how many are getting qualified every month, Ki az, aki kvalifikál minden hónapban. how many customers are regularly consuming your product, Hány vásárló fogyasztja rendszeresen a te terméket. how many products are sold in your team. Hány termék fogy, mekkora termékforgalom van a csapatban. You should be aware of all these things, Ezekre a dolgokra pontosan ébernek kell lenned. because that is what is called being aware of your performance. Mert ez az, amit úgy hívunk, hogy éber vagy a teljesítményre. And this is where you will get fund flow. És innen fog származni a bevétel. And this will help you to put your sights on growth of your income. És ez segíteni fog abban, hogy a bevételed növekedjen. And this is what is called ancillary growth of fund flow. És ezt hívják úgy, hogy plusz bevétel növekedés. Now let us see one by one. Nézzük ezt egyenként. There are two components in the business process. Mert két komponens van az üzleti folyamatban. First of all, you should understand the product. Az egyik az az, hogy tisztában kell legyen a termékekkel, meg kell értened a terméket. You must be thorough with the product. You must be thorough. Thorough means you should be very, very clear about the product. Tehát nagyon-nagyon tisztában kell lenned a termékekkel. You should have all information about your product. Meg kell legyen minden információ a termékeiddel kapcsolatban. But information alone will not give you business. De az információ önmagában nem fog neked üzletet adni. Because information is available in the books. Mert az információ az hozzáférhető a könyvekből, You cannot go to your customer a füzetekből. Nem tudsz oda menni a vevődhöz, and say, és azt mondani neki, you please read this book, give me business. kérem olvassa el ezt a könyvet, és utána rendeljen. Will any customer will buy? Fog így vásárolni valaki? So you require Tehát marketing. neked szükséged van marketing. So what is this product and marketing? Mit jelent a marketing? Product is like a raw material. Hogy viszonyul a marketing és a termék egymáshoz? A termék ebből a szempontból olyan, mint egy nyersanyag. If you want to eat chicken, Hogyha csirkét akarsz enni, can you go to the market and buy one full live chicken and then eat? meg tudod azt csinálni, hogy elmész a piacra, veszel egy élő csirkét és megeszed? But that is a raw material. Ugye, mert ez csak egy nyersanyag. Therefore, it has to be cooked. Éppen ezért meg kell főzni. And cooking is called marketing. És a főzést úgy hívják, hogy marketing. So you should be an expert Tehát tapasztalatnak kell lenned, in both the raw material szakértőnek kell lenned, mind a nyersanyagban, and marketing. mind a marketingben. And this is the process of understanding És ez a megértésnek a folyamata. the product and marketing. Az, hogy megérted a terméket és a marketinget. Now, there are many roadblocks Nagyon sok akadályjal tudsz találkozni in your success. a sikered felé. One of the major roadblock for you Az egyik legnagyobb ilyen akadály, is the time wasters. és az időbecsérlők. The time is money. Idő pénz. If you don't use your time properly for your advantage, Ha nem használod jól az idődet a te előnyödre, time will not come to you. akkor az idő nem fog oda jönni hozzá. That is the only resource Az egyetlen egy forrás, which will never come back to you. ami nem tér vissza. De You mikor can- eltelt, az eltelt. You can find some money extra, Plusz pénzt tudsz találni bárhol, but you cannot get extra time. de plusz időt nem. Lost time is already lost. Ami idő elveszett, az elveszett. And you should be very careful Úgyhogy ezzel nagyon vigyáznod kell about the time wasters. az időfecsérlőkkel. One of the greatest time wasters for us Az egyik legnagyobb időfecsérlő nekünk, as a businessman mint üzletembernek, is the time we spend with our colleagues, mit? with our friends and relations. Az az idő, amit a haverokkal, meg a rokonokkal töltünk. You have to be very, very careful Ezzel nagyon-nagyon vigyáznod kell. in using your time with all those people. Az időt felhasználásában ezekkel az emberekkel. Exactly. Ja? Now, the lack of clarity on the product and the plan. Nos, nagyon fontos, az akadály lehet, hogyha neked hiányzik a tisztánlátás és az ismeret
a termékkel és a marketing tervvel kapcsolatban. What do you mean by clarity? Mit értünk a tisztánlátásra? Supposing I have all the information about Ganoderma. Mondjuk, hogy nekem megvan az összes információ a Ganodermáról. Supposing I go in front of a customer. Mondjuk, hogy ott vagyok egy vásárlónál, Customer is asking you a question. és megkérdezi a kérdését. I have asthma. Asztmám van, mondja. Do you understand? Azt- When a customer says you have asthma, I have asthma. És amikor a vásárló azt mondja, hogy asztmám van, You should not ask him. nem azt kell megkérdezni tőle, You have asthma in your right kidney or left kidney? hogy nem kérdezted tőle, hogy és hol van az asztmád, a bal vesédben vagy a jobb vesédben. Asthma will not come in kidneys. Ugye? Mert az asztmának nincs köze a vesékhez, Asthma will come in lungs only. hanem az asztma csak a tüdővel van kapcsolatban. Now this is very, very important clarity. Éppen ezért a tisztánlátás, az ismeret a termékekkel kapcsolatban If there is no fontos. clarity in your promotion, Hogyha nem tiszta a promóciód, nincs benne tisztánlátás, customer will have no confidence on you. akkor nem fog benned megbízni a vásárló. When the customer does not have confidence on you, Mert nem tud bizalma épülni felé. and your business will collapse. És az üzleted összeomlik. Fund flow will become zero, És a bevétel nulla lesz. and you are very soon out of the business. És lassacskán kiesel az üzletből. Therefore, Ezért you have to nagyon tisztában kell lenned have clarity on the product and plan. a termékekkel és a marketing tervvel. This is very, very important. Ez nagyon fontos. This is the core of the business process. Ez a kulcsa, a magja az üzleti folyamatnak. The other thing about the time waster És or the success roadblock És a siker akadályai között van még, is overlooking follow-up. hogyha nem törődsz az utánkövetéssel. Now let us see one by one. Nézzük ezt egyenként. Now it prepares you. Talking about the performance, aware of performance, Ha éber vagy a teljesítményre, it will prevent you or it will help you from the shocks of certain losses. Let us see. ez meg fog téged védeni a különböző veszteségekből származó sokkoktól. I will explain this to you. Hadd mondjam ezt részletesen. Suppose you have got a team of, let us say, 50 people. Mondjuk, hogy van egy csapatod, amiben vannak 50-en. And out of the 50 people, 10 people are doing business of promotion. És abból az 50-ből 10 üzletelnek, valamilyen promóciót csinálnak. And about 20 people are regular consumers. Mondjuk 20 rendszeresen fogyasztják a termékeket. And there are the balance of 20 people. És vannak 20, Sometimes they take, sometimes they don't. akik néha fogyaszt valamit, néha nem. You should be aware of this. Erre ébernek kell lenned. Because if you are not aware of this, Mert hogyha erre nem vagy éber, the 20 people who are consuming the product, akkor az a 30 ember, aki fogyasztja a terméket, if for any reason they stop hogyha consuming, bármilyen oknál fogva abba hagyják a fogyasztást, and you are not aware of it, és te erre nem vagy éber, taking corrective steps will become difficult. és ha erre te nem vagy éber, akkor a kiigazító lépések már bonyolultak lesznek. And if you are not aware of it, És ha nem vagy rá éber, suddenly you will find akkor egyszer csak azt látod, your income goes down, a jövedelmed lement, and you will find 20 people have stopped consuming Ganoderma. és abból is rájössz, hogy 20-an abba hagyták a Ganoderma fogyasztást. Either they went to the competitors, Vagy átmentek a or versenytársakhoz, for any reason they stopped consuming, vagy bármi miatt abba hagyták a fogyasztást. and you do not know what is happening. És te nem tudod, hogy mi történt. You can never grow in this business. Nem tudsz növekedni így ebben az üzletben. Therefore, Ezért this is very, very important. ez nagyon-nagyon fontos. So, what is the advantage of this? Advantage of Mi az előnye ennek? you can plan for improvement. Hogyha éber vagy, akkor folyamatosan tudsz tervezni a And- jobbítás irányába. And you can focus on reinforcement. És fókuszálni tudsz a megerősítésre. What is reinforcement? Mi a megerősítés? Suppose the 10 people who are doing promotion for you. Amikor mondjuk az a 10 ember, aki Ten people who- promotálja is a terméket. 10 people who have made you a ruby in this company. 10 ember, akivel Rubin lettél mondjuk ebben 10 az people üzletben. who have made you a ruby in this company. 10 ember, akivel Rubin lettél. Another 10 people will make you diamond in this company. Másik 10-zel gyémánt vagy. Another 10 people will take you to triple diamond in this company. Másik 10 tripla gyémánthoz juttat. And if you don't know what you are performing, Hogyha nem tudod, hogy mi a teljesítményed, you cannot grow. akkor nem tudsz növekedni. And therefore, És ezért aware of performance legyél mindig éber a teljesítmény. is very, very important Ez nagyon-nagyon fontos in this business. ebben az üzletben. And therefore,
És éppen ezért, we are talking about the business process. éppen ezért az üzleti folyamatról There are beszélünk, two components of this. és ennek két komponense van. One is called the product, Az egyik a termék, second is called the marketing. a másik a marketing. And today, És ma we are going to do both the product a termékekről is fogunk beszélni, and marketing. és a marketingről is. Product is not marketing. A termék az nem marketing. Product is only a raw material. A termék egy nyersanyag. Product is only chicken. A termék csak az élőcsirke. But you have to eat chicken. De te szeretnéd megenni a So csirkét. that is marketing. Ez a marketing. So up to this now, in this section, do you have any doubt? Tehát van-e bármi kérdésed ebben a szakaszban eddig a pontig? Van-e bármi kérdés? Are they all here? Have they gone home? Itt vagytok még, vagy hazamentetek már? Jó. You are here, okay, fine. No problem. Now let us go into the product. Nézzük, Mit tudunk tenni akkor, hogy észreveszünk, hogy azok, akik eddig fogyasztottak, most elkezdenek leállni a termékkel, mi akkor if he's recognizing in his group that some people stop ordering, stop consuming the products, ezek partnerek, akik regisztrálnak. Partners stop consuming the products, stop ordering. What can you do as a correction or reinforcement? Strategy. Stratégia. Marketing time we will see. Marketing section, we are going to see that. Szívek, oké. A mai napon még lesz egy marketing szakasz, és abban erre kitérünk. Today now it is a raw material. Most egy kicsit foglalkozunk a nyersanyaggal. Now we are talking about the hen. Beszélünk a csirkéről. Cooking we will do later. A főzést később fogjuk folytatni. So which cook will do well? Which cook is doing well? Melyik szakács a jó szakács? Which cook has gone out of your kitchen? Which cook has gone out? És ki az, aki viszont elhagyta a konyhádat? We will see during marketing. Azt majd a marketing során meg fogjuk látni. Is it okay? Jó? So we'll go to the core of the product. This is called the gynotherapy. Most rátérünk a kulcs termékre, a törzs termékre, és ez a ganoterápia. This is the core product of the company. Ez a törzs terméke a cégnek, And this will give you fund flow. és ez ad neked jövedelem forrás. So the core concept of gynotherapy is És a ganoterápia kulcs koncepciója longevity of life through cellular cleansing. az hosszú élet, You can see here. hosszú élet sejttisztítás folyamatában. What is this cellular cleansing? Mi a sejttisztítás? How cellular cleansing will improve your life here in this world? Hogyan fogja a sejttisztítás javítani a te életedet ebben a világban? Is what we are going to see in this gynotherapy session. Ezt fogjuk megismerni most ebből a ganoterápia részben. Now to understand gynotherapy, Hogy megértsd a ganoterápiát, there are two components of this. két komponense van ennek. One is called understanding. Az egyiket úgy hívják, hogy megértés, Second is called the application. a második pedig az alkalmazás. When we talk about understanding, Hogyha megértésről beszélünk, we talk about the human body. akkor az emberi testről beszélünk. Because the human body is where the product is Mert az emberi test az, ahol a termék used megtalálható, for. és itt az emberi test fogja felhasználni a And terméket. second, we are talking about application of gyno products. És a második pedig a gano termékek felhasználásáról So szól. let us talk something about human body. Nézzük meg egy kicsit az emberi testet. Do you have an automobile with you? Ki az, aki autóval van közületek? Oh, all of you have. Right. Hmm? Supposing your automobile, if supposing your automobile does not have a petrol, does not have a gasoline, Mondjuk, hogy az autódban nincsen üzemanyag, will it give you an application? akkor ad valamilyen alkalmazást? Hello sir, I want some petrol. Tehát először fel kell töltened valamilyen üzemanyaggal. Will it talk to you? Will it talk to you? Akkor ha feltöltöd, akkor beszél hozzád? It cannot talk. Nem fog beszélni. But car is made of, your car is made of De az autód many materials. nagyon-nagyon sokféle anyagból tevődik össze. You have got steering. Te kormányzol, You have got a seat cover. ott van a kormány, Wheel. ott vannak az ülésborítások, ott van a kormány, You have got a wheel. a kerék, You have got an engine. ott a motor, But this can move. de ez az egész így együtt tud mozogni és téged is vinni. But De this body, ez a test, this automobile, ez az automobil, this also can move. ez is tud mozogni. But this is a different machine. De ez egy másfajta gépezet. It is known as a 3T machine. Ezt úgy hívják, hogy a 3T gép. This machine can think. Ez a ugye angolul kijön ez a rövidítés,
Ez a gépezet ezt tud gondolkodni, it can talk, tud beszélni, and it can treat. és tud kezelni. If there is a problem inside this machine, És hogyha van valami probléma it will treat it by itself. ebbe a gépezetbe, You akkor ez a don't- gépezet kiavítja magát. You don't treatment from outside, you don't need. Nem kell kezelés kívülről. When there is a big problem, when there is a bigger Hogyha problem, nagyon nagy probléma van, then you need treatment from outside. akkor kell kezelés kívülről. But common things, De általános dolgokban body itself will treat. a test saját magát kezelni fogja. There are certain mechanics in your body. 7 szerelő van a testedben. There are certain service agents in your body Vannak különböző szervizmotorok a who testedben, will treat your body without your knowledge. amelyik ki fogja javítani a te szervezetedet, annélkül, hogy erre ében lennél. Now let us see this. Most nézzük meg. Now the body 3D machine A 3T gép has got two parts. 2 részből áll. One we call structure. Az egyiket úgy hívjuk, hogy The struktúra, structure is made of organs. szerkezet, ami ugye szervekből épül And fel, second, the organ to function, és a szervek funkcionálnak there is a system. bizonyos rendszer, szisztéma szerint. What do you mean by structure and system? Mit értünk a szerkezeten és a szisztémán? Suppose a person is dead here, dead person. Mondjuk az adott személy meghalt. He is also having heart and kidney and liver and lungs. Neki is van szíve, meg tüdeje, meg veséje, meg mája. I am also having heart and liver and lungs. Nekem is van májam, szívem, tüdőm, Why we call him dead? de miért hívjuk őt halottnak hozzám képest? Why? Miért? Because it's not functioning. Exactly. Uh-huh. So, Tehát mert nem működik, ugye? this you should understand very clearly. Ezt meg kell értsed nagyon konkrétan. Structure of the body is one part. A szervezetnek a struktúrája az egy dolog, Function of the body is another part. és a funkció a másik. When you come for the application of Ganoderma to this human body, Hogyha a ganodermát akarod alkalmazni ebben az emberi you should szervezetben, have a clarity akkor kell, hogy legyen egy tisztánlátásod, whether Ganoderma will work for the structure of the product hogy a ganoderma dolgozni fog a struktúráért, or it will work for the functioning of the product, functioning of the body. tehát a struktúrában fog dolgozni, vagy a működésbe fog And dolgozni. this is what is called the clarity. És ez a pontos ismeret, ez a tisztánlátás. This is what we have seen in the business process. És ez az, amit láttunk az előbb az üzleti folyamatban. Do you remember that? Emlékszel erre? You remember that? Yeah. Okay. Now let us see one by one. Nézzük egyesével. This structure and the organ, structure and organ A szerkezet és a szervek, are made of cells and tissues. ezek szövetekből és sejtekből állnak össze. Your atom- Sejtekből és szövetekből állnak össze. Your automobile is made of different materials. Mint hogy a te automobilod is különböző dolgokból áll össze. Your wheels are made of tires. A te kerekeiden vannak, ugye vannak gumik. Your steering is made of some steel. A kormányodnak a váza az valószínűleg acél. Your seat is made of leather. Az ülésed bőrborítás. So different materials go into making automobile. Tehát különböző anyagokból áll össze az autó. But this automobile De ez az autó, is made of only one raw material, itt az emberi test, ez egyetlen egy nyersanyagból készül. and they are called cells. És ezek a sejtek. Only one cell. Sejtek. Egyetlen egy sejt. And they are of different shapes. És ezek a sejtek különböző alakúak. You can ask one doubt. You can ask a doubt. Hogyha bármi kételjed van, kérdezd meg, How only one cell de ezt is felteheted magadnak, hogy lehet az, hogy is having different shapes? egyetlen egy fajta sejt, de különböző alakban jelenik meg. Kidney is not looking like a heart. A máj, vagy a vese, az nem úgy néz ki, mint a szív. Heart is not looking like lungs. A szív nem úgy néz ki, mint a tüdő. And lung is different from your liver. És a tüdő másképp néz ki, mint a máj. But how it is possible only one cell can form different shapes? De hogy lehet az, hogy egyetlen egy sejtből különböző alakban állnak össze dolgok? Very simple understanding. Ez nagyon egyszerű megérteni. Before you have your apartment, before your apartment or house was constructed, Mielőtt a te lakásodat vagy házadat megépítették, it was only a piece of land. csak egy puszta föld volt ott. And when you started constructing, És aztán elkezdték építeni. then it became a hall. Aztán lett egy csarnok. Then it became a bedroom. Aztán lett egy bejárati rész, lett egy Bedroom. hálószoba. It became another one became toilet.
Aztán a másik helyiségből a mellékhelyiség. Another one became kitchen. Aztán a másikból a konyha. Each of these rooms have got different function. És mindegyik szobának, mindegyik helyiségnek különböző funkciói vannak. What you do in kitchen cannot be done in bathroom. Amit a konyhában általában csinálsz, ugyanazt nem lehet csinálni a fürdőszobában. What you do in bedroom you cannot do in your hall. Amit szoktál csinálni a hálóban, azt mondjuk az előszobában nem annyira praktikus. But every room is made of only in the land. De mindegyik szoba, mindegyik helység ugyanazon a talajon áll So tulajdonképpen. the land is one Tehát egy a talaj, egy a terek, and your apartment is different. és a te lakásod az viszont másra. Body is made of a single cell. Body is made of a single cell. A test gyakorlatilag ugyanabból a sejtből épül fel, And it has become different rooms. csak különböző helyiségeket úgymond épített ki. So heart has one function, Tehát a szívnek van egy liver bizonyos has got another funkciója, function, a májnak van egy bizonyos funkciója, kidney has got one more function. a vesének szintén egy másik funkciója, Kidney function heart cannot do. a vese funkcióját a szív nem tudja ellátni. Kidney cannot tell you. A vese A vese nem tud beszélni. I am down. I am here. Én itt vagyok, Hey heart, you are there. itt a szív. Tomorrow onwards, you do my job. Ja, te nem tudok egymással se beszélgetni. Hogy na ma én itt dolgozok, te itt dolgozol, de holnap cseréljük. Possible? Igaz? Nem tudok egymással se beszélgetni. So heart has to do its own function. Tehát a szívnek a saját funkcióját kell ellátni, Kidney has to do its own function. a vesének a saját funkcióját kell ellátni. Each organ has to do their own function. Mindegyik szervnek a saját funkcióját kell ellátni. And that balance is called És ezt az egyensúlyt homeostasis. úgy hívják, hogy homeosztázis. And if that homeostasis get affected, És amikor a homeosztázist hatás éri, then you get into diseases. erős hatás, kibillen ez az egyensúly, akkor leszel beteg. This is structure. Ez a szerkezet. And the function És a működés, a funkció, is regulated by hormones. ezeket hormonok szabályozzák. And it is energized by enzymes and És vitamins. ezeket energizálják az enzimek és a vitaminok. And DXN is very strong És a DXN az nagyon in, erős in hormone products, a hormon termékekben, enzyme products, az enzim termékekben, vitamins. és a vitaminokban. And therefore, És ezért DXN products a DXN termékek are excellent for functions. nagyon jót tesznek a funkciónak. I'll give one more example. Tehát a hormont úgy értjük, hogy a hormon Suppose ható termék. a person is going up the stairs. Mondjuk, hogy az illető személy az fölfelé megy a lépcsőn. He suddenly slipped and fell. Megcsúszik és elbotlik, elesik. His bone is broken. Eltörik a csontja. Ganoderma will not work. Hát ott a ganoderma nem segít. You have to go to the hospital. Azt el kell vinni a kórházba. Because there is a structural problem. Mert ott már van egy strukturális probléma. But De because there is a structural problem, van egy strukturális probléma, his other functions are getting affected. ez ugye befolyásolja azért az egyéb funkciókat is. Doctors will give you medicines. Úgyhogy az orvosok fognak adni Medicines have got side effects. A gyógyszereknek vannak mellékhatásai. Some medicines may cause constipation. Mi? Some constipation. So medicine may cause constipation. Some may no toilet. Oké, They won't go to the néhány gyógyszertől mondjuk székrekedésed lesz. And Ganoderma is excellent for that. És például itt már belép a képbe a ganoderma. Therefore, Éppen ezért so even for a structural problem, a strukturális problémából induló problémához Ganoderma may not have direct action. lehet, hogy a ganoderma nincs direkt hatással a It will have an indirect action. csont összeforrására, de mégis van egy indirekt hatás. Suppose somebody is coming to you with a hole in the heart. Mondjuk, hogy valaki lyukas szívvel jön hozzá. Ganoderma cannot come and do patchwork. De a ganoderma nem fogja ezt befoltozni. It is only a thoracic surgeon can do that. It's only a surgeon can do it. Ez csak egy sebész tudja megcsinálni, szívsebész. So Ganoderma will not work. A ganoderma nem fog erre működni. But De because of the hole in the heart, a luk miatt a szívbe the blood pressure is affected. már befolyásolva van a vérnyomás. Ganoderma is very good for improving or correcting the imbalance. És a ganoderma jó hatással van a vérnyomás egyensúlyra. So you have to give Ganoderma. Tehát kell, hogy fogyasszon ganodermát. But there is a difference. De ugye más megközelítésben.
if you promote like this, Hogyha így promotálsz dolgokat, people will respect you. akkor az emberek tisztelni fognak. You are not misleading them. Nem vezeted őket félre. You are giving correct advice to them. Korrekt válaszokat adsz nekik. That's why somebody said from there, Ezért azt mondta valaki, I am advising on my business. valaki ez az oldalon, hogy én tanácsot adok. That is the right way to do it. És ez a megfelelő mód, And ahogy for, csináld az üzletet. and for advising, És a tanácsadásért, you require clarity of the product. hogy tanácsot tudjál adni, ahhoz tisztában kell lenned a termékekkel. Now, I told you Tehát that there are two service agents. azt mondtam neked, hogy két szerviz ügynök van a szervezetedben, Who continuously treat your body. aki folyamatosan kezeli a szervezetedet. And the name of those mechanics, És ezeknek a szerelőknek a nevei T4 and B immune cells. a T4-es és a B immun sejtek. As long as these T4 and B service agents Ez a T4 és B immun sejtek és szerviz sejtek you will not go to your doctor for treatment. működnek, addig neked nem kell elmenned orvoshoz You will kezelés. be a friend of a doctor, Lehet, hogy barátja leszel az orvosnak, but you will not be patient of a doctor. de nem leszel a páciens. You want to be a friend of a doctor or patient of a doctor. Barátja akarsz lenni egy orvosnak, vagy a páciens? That is what Ganoderma is all about. És ezt adja neked a Ganoderma. It strengthens your T4 and B immune cells. It Ez is megerősíti a T4-es és a B immun cellákat. These are Sejteket. called the T4 and B immune cell. Ezeket hívják úgy, hogy T4 és B immun sejtek. There is one more cell Van még egy immunsejt, called macrophage. ezt úgy hívják, hogy a makrofágok. Macro means big. A makro az azt jelenti, hogy nagy. Phage means eating. A fág az pedig az, hogy a megevő, And- aki megesz. They are very big cells. És ezek nagy sejtek. They are the corporation cleaning agents. Ők a tisztító sereg. You have corporation road cleaners. Igen. Corporation people cleaning the road here. Vannak itt is ugye utcaseprők, akik ugye dolgoznak az utcákon, hogy tisztán az utcákat. Suppose they take leave for 6 months. What will happen to your city? Képzeld el, hogy mondjuk ők 6 hónapra kivonulnának a munkába, hogy néz neki a város. Ja? So they were just imagining me. It will be a danger for you. Ez már veszélyt jelentene rád nézve. Nobody can be in this city. Nobody? Nobody can be living in this city. Senki nem tudna élni egy idő után a városban, ha senki nem takarítana. They are the cleaning agents of your body. Tehát ők ugyanígy járnak el, ők a tisztító sereg a szervezetedben. So they need to be strong. Tehát erősnek kell lenniük. And their job is És a munkájuk eating up all the toxins felzabálni az összes toxin, and removing them. és eltávolítani. So they have to be strong. Tehát erősnek kell lenni. There are no medicine to make them strong. Nincs gyógyszer arra, hogy erősek legyenek. You cannot go and ask a doctor tomorrow, Nem tudsz elmenni az orvoshoz és azt mondani neki, doctor, please give me a medicine hogy doktor úr, adjon már valami gyógyszer, for strengthening macrophage. hogy megerősítsem a makrofágjaimat. Doctor will laugh at you. Mert ki fog nevetni. There is no medicine. Nincs rá gyógyszer. Only nature can do that. Csak a természet tudja ezt megcsinálni. And the nature's product is Ganoderma. És a természet terméke erre a Ganoderma. We will try to understand. Ezt meg fogjuk érteni. What in Ganoderma Mi az, ami a Ganodermában strengthen the macrophage? tudja erősíteni a makrofágot? Let us see that. Nézzük meg. Now, we try to understand Igen, megpróbáljuk megérteni, how diseases attack your body hogy támadják meg a különböző betegségek a szervezetedet, and what happens when you get a disease. és mi történik akkor, amikor már megkaptad azt a betegséget. I'll give one example. Egy példát fogok mondani. Let us say somebody is having difficulty in breathing. Mondjuk, hogy valakinek nehézségei vannak a légzéssel. The breathing is done where? Breathing is done where? Hol történik a légzés? Just one. What is this? Mi ez? It's a plastic bag. Bag? Ez egy zacskó, igaz? Anything there? Mi van benne? If there is nothing there, Hogyha nincs benne semmi, you can put this. You can put this. ha nincs benne semmi, akkor egy csomó dolgot bele lehet tenni. Correct? Igaz? But if everything is put in this, De hogyha minden ebbe bele van téve, then it occupies space.
akkor az, ami bele van téve, az elfoglal helyet. Only this much is available. És csak az a kis rész szabad már. Your lungs Te tüdőd are like the bag. ugyanolyan, mint ez a szatyor. Oh, this is here. A te tüdőd ugyanolyan, mint ez a szatyor. Okay. Now, this bag must be empty. Ennek a szatyornak üresnek kell lennie. If it is empty, Hogyha ez üres, oxygen can go inside, akkor az oxigén be tud menni. carbon dioxide can come outside. Akkor a széndioxid ki tud jönni. Suppose this bag has got lot of material, És hogyha feltételezzük azt, hogy ebbe a zacskóba egy csomó minden van, oxygen cannot go properly, akkor az oxigén nem tud korrektül bejutni, and carbon dioxide cannot come properly. és a széndioxid nem tud rendesen kijönni. And that condition És ez a kondíció, is called a disease. ezt már úgy hívják, hogy betegség. And doctors will give you different names. Nem, doktor? Doctors will give you different A, names. a doktorok különböző neveket fognak neki adni. And one of the names És az egyik név, is called asthma. azt tudják, hogy asztma. Now you know what is asthma. Most már tudod, mi az asztma. Asthma is Az asztma bronchitis, chronic bronchitis krónikus bronchitis in your lungs. a tüdődben. So what do we do? Mit fogunk csinálni? We go to the doctor. Elmegyünk az orvoshoz. Hello doctor, Jó napot, doktor what's úr. your problem? Mi a probléma? I'm not able to breathe, doctor. Doktor úr, nem tudok rendesen lélegezni. Doctor will put you some tube. A doktor meg fog téged hallgatni. What is that? What is the name of this? What is the name of this? Stetoszkóp. They have to pay. Oké. Hogy hívják ezt a izé, ugye? Stetoszkóp. You should not give answer for questions. So the doctor put the stethoscope and find out there is a problem. Tehát az orvos elteszi a stetoszkópot, és megállapítja, hogy van valami probléma. And he knows what to treat. És tudja, hogy mit kell kezelni. And he knows how to treat. És tudja, hogy hogyan kell kezelni. So he gives you some medicine. Tehát ad valamilyen orvosságot. Then he asks you to take 3 times a day. Aztán azt mondja, hogy szedjed 3-szor naponta. So morning 8 o'clock you took one tablet. You took one tablet at morning 8 o'clock. Tehát reggel 8-kor beveszel egy tablettát. Before 8 o'clock, 8 előtt, before you took the medicine, mielőtt bevennéd a tablettát, you had difficulty with it. nehéz lélegezned. After 10 o'clock, 8 után? 8 után már minden oké. it's very nice. Ez nagyon jó, ugye? You are very happy with the doctor. Nagyon örülsz ennek az orvosnak. So the time is going. Aztán telik az idő. 4 o'clock. 4 óra tájban. Difficult. Megint nehéz a légzés. Then you call the doctor. Felhívod az orvost. Doctor not working. Doktor úr, nem működik ez az izé, amit adod. At 10 o'clock it was very good. 8-kor még nagyon jó volt. Now 3 o'clock it is very bad. Most én 3 óra után már nem voltam jó. What to do? Mit csinálja? Doctor said take one more tablet. Azt mondja, hát vegyen be még egyet. So 4 o'clock you take one tablet. Tehát 4-kor megint beveszed egyet. 6 o'clock. 6-kor. 6-kor megint rendben a légzésed. Night 8 o'clock. Este 8-9 körül Problem. megint gond van. Doctor tells you Doktor azt mondja neked, take one more tablet. vegyen be még egyet. Now what is happening? Most mi történik? There is a bag. Van egy szatyor, This bag. ez az acskó, This was like this. ez így volt most, It became like this. aztán ekkora lett, You put one tablet. egy tablettát beraktál, The bag became big. megint nagyobb lett az acskó. So when the bag became big, Amikor az acskó nagyobb lett, you are able to breathe better. akkor jobban tudsz lélegezni. After the tablet is gone out of body, De miután a tablettának elmúlt a hatása, it becomes. visszaáll. You can't. Nem tudsz lélegezni. Take one more tablet. Vegyen be még egy tablet. It will become big. Megint nagyobb lesz, It will go. megint kimegy. It will become like this. Megint visszaes. Then you take tablet. Megint beveszed a tablettát, megint megnő. This is how medicines work. Ennyi a gyógyszerek hatása. So what is the problem? Tehát mi a probléma? The bag is increasing size. Bag is increasing size. A zacskónak növekszik a mérete, This is bronchodilation. Bronchodilation. ez a, Bronchus dilating. ez a tüdő tágítás. Then you become better. Akkor ki a tüdőd meg van egy kicsit tágítva, akkor jobban vagy. But the problem is tudsz lélegezni. But the problem is toxin. De a probléma gyökere az a toxin. So what you have to do? Tehát mit kell tenned? There are so many things with this.
Nagyon sokféle dolog van ebbe az zacskóba. Let us see. Nézzük meg. You can't breathe. Nem tudsz lélegezni. So if you want to breathe, what do you do? Hogyha lélegezni akarsz, mit kell csinálnod? Ugye? Cleaning! Who said that? Please stand up! Please stand up! Légy Please szíves, stand up. tisztítani kell! Tisztítani kell, így van. Tisztítani kell. You have to clean. Így van, tisztítanod kell. That's it. Doctor, I want to clean my lungs. Doktor úr, ki akarom tisztítani a Give tüdőt? me a medicine. Adjon egy gyógyszert. Doctor says, I don't know. A doktor azt mondja, hát én nem tudom. If you know, you tell me also. Hogyha maga viszont tud egy ilyenről, mondja el. And make the doctor member under you. És akkor rögtön regisztrálod is a doktort. A doctor will make you a millionaire. És az orvos milliómossá. That is how this business is. Így működik ez az üzlet. That is what we have done. That is what we did. Ez a légzés. And we are all successful. We are all successful. We are successful. Ja, tehát így működik a légzés, és így leszünk rajta keresztül sikeresek. Every doctor wants to give good treatment to his patient. És ha egy orvos jó kezelést akar adni ezzel kapcsolatban a No doctor, páciensének, no doctor says my patient should suffer for 100 years. hiszen minden orvos azért jó kezelést akar adni a páciensének, egyik sem mondja azt, hogy azt szeretném, hogy a páciensem 100 évig szenvedjen, He is looking for something which can give him a better treatment. akkor az orvos keresi azt a lehetőséget, hogy mivel tud akit jobban kezelni. That is why doctors get new treatment patterns to treat patients. És ez egy új megközelítése, egy új kezelési módja a páciens kezelésére. And you can tell Ganoderma to any doctor. Okay. Tell Ganoderma to any doctor. És a ganodermát bemutathatod bármelyik orvosnak. Are you understanding this? Érted ezt? Hello? Igen? Érted? Okay. Now what happens in this? If your immunity is strong, Mi történik? Az immunitásod erős, if your mechanic inside your body is strong, ha a szervizesek, a szerelők erősek a szervezetedben. what is the name of the mechanics? Hogy hívják a szerelőket? Makrofág. Macrophage. Second. És a másik? Oh, and B. Fantastic. Congratulations. Good Gratulálok, stu- nagyszerű. Very good students. Jó diákok vagytok. Okay. Now what happened? If the body tissue, if the immunity is strong, Mi történik, hogyha az immunitás erős, the toxins don't get anchored. akkor a toxinok nem tudnak megkapaszkodni. Because Nem the, tudnak oda horgani. because the mechanic will drive them away. Mert a szerelő el fogja őket távolítani. But if the immunity become weak, Hogyha az immunitás gyenge, the toxin will get anchored. akkor a toxin meg tud tapadni. If it anchor in your lungs, És hogyha megtapad a tüdődbe, doctors call it as asthma. a doktorok úgy hívják, hogy asztma, If it has problem in your heart, hogyha a szívedben van ilyen probléma, there are 100 names for that. arra van másik 100 féle név. If there is a kidney, there are another 100 names. Hogyha a májadban ugyanolnak 100 neve, So different organs, different diseases. tehát amilyen fajta szervek, annyiféle. This is how diseases happen. Így, de a lényeg az mindegyiknek ugyanez. So how these toxins enter into your body? Hogyan kerülnek be ezek a toxinok a szervezetedbe? There must be a route by which the toxins will enter into your body. Valamilyen úton módon be kell, hogy kerüljön ez a toxin a szervezetedbe. And that route is called És ezt úgy hívják, air, water, food and habits. ezeket az irányokat úgy hívják, hogy levegő, víz, ételek és szokások. The air that you breathe, A levegő, amit belélegzel, the water that you drink, a víz, amit iszol, the food that you eat, az étel, amit eszel, and the habits that you have developed. és a szokások, amiket kifejlesztettél. All these send you. Ezek mind Toxins. toxinokat But küldenek a szervezetedbe. air, De a levegő, water, víz, and food ételek are essential fontosak. because they also give you nutrition and oxygen. Táplálékot adnak a szervezetednek és oxigén. And without oxygen and nutrition, you cannot survive. És az oxigén és a tápanyagok nélkül nem tudsz életben maradni. But they will also send you toxins. De toxinokat is be fognak juttatni a szervezetedbe. When the toxin increases, you will get disease. Hogyha a toxin növekszik, akkor meg fogsz betegedni. So what to do? Tehát mit kell csinálni? If you don't want diseases, Ha nem akarsz beteg lenni.
Tell me. Mondd el nekem. Kiszoroderban. You should stop breathing. Tehát azt is választhatod, hogy nem lélegzel innen. Azt tudod. Nincs toxin. Is it possible? De ez lehetséges? We have to take immediate ticket. Hát nem sok ideig tartana és följutnánk. What you need to do, Mit kell ehhez csinálnod? you have to remove, like our friend said, Mint ahogy a barátunk mondta, you have to remove toxin. el kell távolítanod a toxinokat. You have to prevent toxin going inside. Meg kell védened magad attól, hogy a toxin a sejtedbe jusson. You can remove the toxin, El tudod távolítani a toxint, but you cannot prevent the toxin going inside. de nem tudod magadat megóvni attól, hogy bejusson a toxin. Why? Miért? Because you are breathing. Mert lélegzel. Right now toxins are going inside. Már most is a toxinok kerülnek be a szervezetedbe. But still, De mégis, to understand this, hogy megértsd ezt, you need to understand very, very simple language. meg kell értened egy nagyon egyszerű nyelv. What RG does is, what RG Mit csinál az RG? enters into all the cells. Belép a sejtekbe, Wherever toxin is there, ahol ott a toxin, toxin it removes. és eltávolítja a toxin. If the GL A GL strengthen your cell membrane pedig megerősíti a sejtmembránt, and prevent toxin going inside. és megóv attól, hogy a toxin a sejtedbe bejusson. So RG remove toxin, Tehát az RG eltávolítja a toxin, GL prevent toxin. és a GL pedig megvédi a sejtedet a toxin. So RG what it does? Tehát mit csinál az RG? RG? GL what it does? Mit csinál a GL? In our language, in India, Indiában azt mondjuk, we say Indiában azt mondjuk, RG nikalta. RG nikalta. Remove. eltávolít. GL rokta. A GL pedig véd. In Japan, Japánban they say dasu. tisztít, mondjuk. Wasegu. Véd. Then we will come to your language. You don't say that. In different languages, in India we say nikalta rokta. In Japan they say dasu hosegu. In Sri Lanka they say ivat karanava araksha karanava. In Malaysia they say kaluvar chega. And you go to French they say enleve arte. And well in English they say remove and prevent. But we go to Czechoslovakia and come in Czech Mondjuk, hogy Republic. elmegyünk Csehországba, And vagy Czech most mondtuk Republic Japánba, they say- Maláziába, Sri Lankás, mindenhol, és Csebe, and at Stoneway and Karami. In Czech language we call Art Stoneway and Karami. And we straight come to Budapest. és onnan egyenesen jövünk And in Budapestre. Budapest we say it is called Tistit and Wait. RG Tistit, Tehát az RG, GL Ved. Tistit and Ved, over Canada. jó? Ennyi a gondod. That's all. Ennyi az egész. It's a very, yeah, it's a very, very simple technique to understand. Ez egy nagyon-nagyon egyszerű technika, amit meg tudsz érteni. So what RG will do? Mit fog csinálni az RG? What GL will do? Mit csinál a GL? What RG-GL will do? És az RG-GL együtt? This will do over, that's all. Suppose somebody is asking you, Tehát ha valaki megkérdez téged, I'll give you a small technique. adok neked egy kis technikát. Supposing you are inviting somebody home, Mondjuk, hogy meghívsz valakit magadhoz. and inside your home, És otthon, I come and sit there. én vagyok az, mondjuk, és jövök, leülök. There is a teapot there. Nézzük. There is a small table, Mondjuk egy kis asztalot, and there we keep magazines, papers, everything. ott tartunk ugye magazinokat, papírokat, egyebeket. Don't keep anything. Ne tartsál semmit. You simply keep one RG and GL. Egy RG-t és egy GL tartsátok. And when you keep that, És hogy ez ott van, látható, when you invite me to your home, meghívtál valakit oda-haza hozzád, you don't be there. You don't stand there. te nem állsz ott, You go inside your kitchen. menj el a konyhába. There is nothing there to see. No newspaper to read. Nincs semmi látnivaló, tehát nem tudsz magazinokat lapozgatni, amíg nem vagy ott vele. Correct. So, just a minute.
I'll tell you how to do this. Tehát megmutatom ezt, hogy kell csinálni. This is Ajit, this is Jia. Ez az RG és a GL. I am not. Customer is sitting there. Ott ül az ismerősöd, You are gone inside. vagy a vásárlód, bárki. Te teszel-veszel máshol. Who am I? Ki vagyok én? I am your guest, correct? Én a te vendéged vagyok, igaz? No, I am not your guest. Nem. I am a monkey. Nem a vendéged vagyok, hanem egy kis majom. You know what the You know what the monkey will do? Tudod, hogy a majom mit fog csinálni? You don't come. Te nem jössz egy darabig. Allow the monkey to do the job. Én hagyom a majmot, hogy elvégezze magának a munkát. You come after 5 minutes Egy 5 perc múlva visszajössz, and monkey will ask you, és meg fogja kérdezni. what is this? Mik ezek? What you will say? Mit fogsz mondani? No! Because the climax of the movie is that. In cinema, climax will come when? In a cinema, Yes. when the climax will come. When? Climax of a movie, of a cinema. You know cinema? Yes. But keep on. Climax will come when? At the end. Mikor fog jönni a filmnek a csattanója? So that is the climax. Don't say immediately. Tehát nem mond rögtön a csattanót, You do some action. This is marketing. a moziba is később jön, ez a marketing. What is this? Mi ez? Kérdez. This is capsule. Ezek kapszulák. Monkey is thinking. A majom gondolkodik. Capsule? Kapszulák? Who is taking? Ki szedi? I am taking. Én. You are taking. Te szeded? No, my wife is also taking. Nem csak én, a feleségem is. Monkey is taking. Wife is also taking. Why? A majom gondolkodik, a feleség is szedi. No, my son is also taking. A fiam is szedi. Oh, son is also taking. Gyerek is szedi. No, my daughter is also taking. Hát még a lányom is szedi. Kész. Oh, this Fiam is, is. a lányom is szedi. Oh, this is a big disease family. Ez családi dolog. Then the monkey will ask you, Aztán a majom megkérdezi. what these two will do for you? Mit csinál veled ez a két? One is tisztít, Miért szeded? next is véd. Az egyik tisztít, a másik véd. That time you should say that. Ekkor kell csak kimondani. Then the monkey will ask you, Aztán a majom meg fogja kérdezni. what is tisztít? Mi az, hogy tisztít? What is véd? Mi az, hogy véd? Then open your shop and say, És már is ki tudod nyitni a boltodat, tisztít is removing toxin. ennyi a boltod. A tisztít az azt jelenti, hogy eltávolítja a toxinokat, And véd is preventing toxin. és a másik pedig megvéd a toxinok. Then monkey will ask you what is toxin. És aztán a monkey meg fogja kérdezni, mi Then a you start toxin. promotion. Akkor elkezded a promóciót. At the end of the presentation, És a végére, monkey will become a member under you. a végére a majom biztos, hogy belép hozzá. So catch lot of monkeys. Tehát csíp el egy csomó majmot ezzel a módszerrel. Yes, madam. But if somebody is taking only the one of the two capsules? No, both have to be taken. Mind a kettőt érdemes. Let us explain your question. Hadd fejtsem ki. Somebody says that I am taking only RG. Mondjuk valaki azt mondja, hogy én csak RG-t szedek. Somebody is taking, I am taking only GL. A másik azt mondja, hogy én csak GL. There is no logic in this. Ebben is logika. Now you should tell me, Mondd el nekem, who should take Tistit, who should take Ved? ki az, akinek elég csak a tisztítót szedni, és kinek elég csak a védelem. Who should take? Hello? Hm? Who should take this? Nothing. Nobody. Nobody should take. Who should take this Tistit and Ved? Kinek kell mind a kettő? Everybody. Everybody. Mindenkinek. Why? Miért? Gyerekekre is ez vonatkozik? It's also for children? Illetve- It's also for children, the same? No, that we don't know. Now you have to answer me. I am only asking question. Hm? I will answer later. Ezt később megválaszolom. Now you tell me who should take this. Ki az, akinek ezt szednie kell? Everybody should take. Everybody. Correct, na? Mindenki. Everybody Így should. van? Now, okay. Let us say a small child can take. Egy kisgyerek?
Small child can take, that was your question? Okay. Hogy I'll come back. egy kisgyerek eheti? Now, have you understood what I'm asking? Why we are taking this? Why we are taking this? You tell me now. Miért both of them? Why we take both of them? Yeah. Why we are Miért taking- fogyasztjuk mind a kettőt? Why we are taking Argentia? It will remove the toxin. Correct, na? Yes. And who has got toxin? És kinek van toxin? Everybody. Mindenkinek. Why Miért? everybody is having toxin? Miért van mindenkiben toxin? Exactly the point. Ez az, így van? Everybody breathing, Mindenki everybody lélegzik, thinking, mindenki everybody. iszik, mindenki eszik. So who should take this? Tehát kinek kell fogyasztania? Everybody should take it. So young child can take, Tehát egy kisgyerek eheti, a young man like me can take. egy ilyen fiatal ember, mint én Why, I eheti. don't look like a young man or what? Nem nézek ki fiatalnak, vagy mi? Miért nem eheti? Na, Or a senior man can take. egy idősebb ember eheti, Any age somebody can take. bármilyen életkorban fogyaszthatja bár. Because Miért? at any age Mert bármilyen you are életkorban, breathing, bármilyen you are életkorban drinking lélegzel, water, Iszol vizet. and you are eating. és eszel. When you do all this, Ha mindezeket you teszed, get toxins. akkor toxinok jutnak be a szervezetbe. Okay, how long you should take this? Milyen hosszan kell, hogy szed? Why? Miért? Folyamatosan. Miért? So long you will Addig, take. amíg lélegzel. Yes, exactly. What's your name? Hogy hívnak? Victoria. What do you should do for Victoria? Mit csináljunk Viktóriával? How many people have got two hands? Ki az, akinek két keze van közületek? Then you should clap for Victoria. Akkor tapsolja Viktóriát. So therefore, any age one can take. Tehát bármilyen életkorban fogyaszthatja valaki, As long as you live, so long you take. amíg élsz, fogyasztod, Man can take or woman can take. a férfiak is és a nők is fogyaszthatják. Who should take? Yeah, okay. Ez egy kérdés, hogy a férfiak fogyaszthatják, vagy a nők fogyaszthatják. Both have to take. Mindketten. Because both have got toxins. Mert mindenkinek van toxin a szervezetében. Who cannot take this? Ki az, aki nem fogyaszthatja? Somebody who is dead. Aki már meghalt. He has already taken ticket. Akire már megváltotta a jegyét. He cannot take. Ő már nem fogyasztja. So all of us can take. De mindenki más igen. Which disease you can take? Which are the diseases you can take? Milyen betegségekkel fogyaszthatják emberek? All disease. Why? Minden betegséggel. Why? Miért? Why? Miért? No. Nem csak ezért. No. Ez nem a Why medicine. all diseases? Miért minden betegség mellett fogyaszthatják? Because Mert, all diseases are due to toxin. mert minden betegség forrása a toxinok. And when you take Ganoderma, És ha te fogyasztod a ganodermát, it is toxin. kitisztítja a toxinokat, It weighs the toxin. és megvéd a toxinoktól. Therefore, you take for all diseases. Éppen ezért minden betegséggel Are fogyasztod. you very clear? Érted ezt? Now he has got it out. Madam. Van egy kérdés. Azt szeretném megkérdezni, hogy milyen mennyiségben kell mind a kettőt fogyasztani. Másrészt én úgy tudom, hogy az RG-t kisebb mennyiségben kell, mint a GL-t. How much do you take? And she has the information that RG you take less than GL. That will follow in the next section Okay. after 5 minutes break. A következő szakaszban, 5 perces szünet múlva fogunk erről is beszélni. So we will answer your question after the break. Tehát a szünet után választ kapsz a So kérdésre. you will have a break, come back very fast. Tehát egy 5 perces szünet, jó? És gyertek vissza nagyon gyorsan, mert a folytatásra is érdemes lesz. I tell you why fast. Miért mondom, hogy nagyon gyorsan? Because I will leave Hungary in the evening. Mert én ma este elhagyom Magyarországot. As long as I am with you here, Addig, amíg én itt vagyok veletek, I want to give you maximum a information. maximális információ mennyiséget átadom. Therefore time is precious for you, not Tehát for ezek az me. idő értékes számomra. So come back as fast.